A Télapó akciócsoport groteszk humorából Vadon János. Irma néni és Géza bácsi. Amikor a nap első sugarai végre erőt vettek magukon, és az undortól libabőrösen végig siklottak Irma néni és Géza bácsi víziószerű vonásain, a két öreg szinte egyszerre nyitotta fel csipás szemeit, és egyszerre tört elő belükből a sóhaj. Aztán Géza bácsi még krákogott és ürült is egy kicsit nagyot, felriasztva ezzel az erdő vadjait, majd Irma néni hátából szíjat hasított, felkötötte a gatyáját, és bement a gyanútlanul ébredező városba gyújtogatni. Szeretett gyújtogatni, szerette nézni a lángoló házakat, a sok tűzről pattant menyecskét, Olgát, Kátyát, Irinát, a sok Szenes Ivánt, meg a tűzoltókat, ahogy ég a kezük alatt a munka. Lobogó lelkesedéssel gyújtogatott éjjel, de főleg napalm. Persze nem volt mindig gyújtogató. Pályafutását matrózként kezdte, és sószállító hajókon szolgált, de a hajókat eladták, és hidat építettek belőlük Velencében, a sóhajók hídját. Úgyhogy Géza bácsi munkanélkül maradt, de mivel nyakas parasz volt, kijelentette: Ne legyen Géza bácsi a nevem, ha nem találok magamnak munkát. Ezután egy darabig Béla bácsinak hívták. Két darabig pedig Pali bácsinak. Aztán újra Géza lett, de akkor már gyújtogatott. Nos, míg ő a felperzselt föld taktikát népszerűtlenítette, Irma néni majdnem megmosakodott, de végül 1625-szörre is meggondolta magát, és inkább megmérgezte az állatorvos vakvezető macskáját, Malvint, aki mellékállásban egy folkzenekarban dorombolt. A doktor éppen egy szarvasmarha székrekedését orvosolta könnyékig. Nem csoda hát, ha a hír hallatán ökörbe szorult a keze. Hogy miért? Mert sokat jelentett számára az a kis állat, hiszen nőstény macska révén elég luk volt rajta ahhoz, hogyha jól a szájához szorította, el tudta rajta furujázni a Rákóczi indulót. De erről Irma néni nem tudhatott, kicsikora óta unintelligens barom volt, akit a szülei csak azért nem folytottak bele egy vödör vízbe, mert akkor éppen asszály volt. Persze azóta sok év telt el, Irma néni szüleit rég megette a postás, és a Kovácsné fiáról is kiderült, hogy nem a szája büdös, hanem csak kézen állt. Talán éppen ezért, vagy nem ezért, Irma né és Géza bá szadóaktív házasságban éldegéltek egy gödörben, amit a temetőben találtak. Korábban egy halott buszvezetőben laktak, de az hamar elbomlott. Ezért úgy döntöttek, hogy kiköltöznek a temetőbe és keresnek valami hullajó társbérletet. Hogy végül ki mellé döglöttek le, nem tudni. De az biztos, hogy az illető nagy koponya volt. Új otthonuk nyugalmát egy maroknyi sírásos, vagy 20 maroknyi nyüzsgő lárva kivételével senki sem zavarta, de őket is meg lehetett szokni. Irma néni arcán szépen szaporodtak az ásónyomok, a férgek jelenléte egy idő után meg csak lerágott csont volt. Így hát egyik nap olyan volt, mint a másik. 57%-ban hidrogén, 40%-ban hélium és 3%-ban egyéb elem. A családfő napközben gyújtogatott, este hozott valami romlott halkonzervet, talán szardíniát. Befalták, aztán úgy halszagúan egymásra másztak és élvezték a másik arcán a szenvedést. Később Géza bácsi, aki körülbelül úgy 1000 mester lehetett, felszerelt a gödörre egy kőolajtartalmú állóvizet,
ólajtót, és ha akarták nyitva, ha nem, zárva tarthatták dögszagú otthonukat. Így már arra is tudtak időt szakítani, hogy vasárnaponként a plébániához vonszolják magukat, és totális elbutultságról árulkodó úgynevezett vizsgázó rendőr arccal hallgassák a templomból kiszűrődő orgonaszót. Érdemes volt hallgatni, hiszen a kántor ügyes orgonista volt, ami egy kutyától nem is rossz teljesítmény. Gazdája a tisztelendő Titi atya, akit a neve után csak Csupatinak becéztek. Persze dagadt a büszkeségtől meg a hormonzavartól, hogy majd kibudjant a csuhájából. Persze ez őt nem zavarta, és az sem, hogyha nagyon beszipúzott, akkor a szószékről rendszeresen a hívők fejére szotyizott, akik ezért megvárták a mise után, és ilyenkor Titi atyának legtöbbször sikerült lépre csalnia 10-20 rugást. Télen, amikor túl hideg volt ahhoz, hogy orgonaszóra folyassák a nyálukat, Irma néni el akarta adni magát, és ha a Géza bácsi gyengéden megkérdezte, Aztán kivenne meg tégedet, te vértutyok! Irma néni a hidegtől kéklő orral azt vacogta. Majd megvesz az Isten hideggel! Hát így teltek, múltak a szorgos hétköznapok, amíg a két öreget meg nem ölte az unalom. Haláluk egy ideig senkinek sem tűnt fel, hiszen Irma néni és Géza bácsi színe, szaga már éltükben legendássá vált. De aztán nagy nehezen csak elkaparta őket valaki, sírkövükre jó akarójuk csak annyit vésett: rohadjatok meg!